Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést készítünk, vagy csinálok, és megnézzük, hogy mi újság a pároknál. Az én kivetéseim során úgy készítem, hogy van az a pár, akik a mindennapjaikat együtt élik, tehát ők az, akik egymással napi szintű életvitelszerű kapcsolatban vannak, és van az a másik pár, akik energetikailag ugyan kapcsolódnak, de még ha van közöttük napi szintű kapcsolat, akkor sem életvitelszerűen élnek együtt, tehát nem együtt kelnek és fekszenek a világ előtt, mondjuk így. Na és akkor hozzá is kezdünk, és megnézzük, hogy mi újság azzal a párral, akik együtt élnek, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatuk jelenlegi helyzetéről, a kapcsolatuk állásáról, hogy mutatják a lapok, hogy az ő kapcsolatuk milyen most, akik együtt élnek életvitelszerűen. És persze ezt elfelejtettem mondani, hogy mindkét kapcsolatban a középső személy az ugyanaz, 1-3-as kapcsolódás. Jó, tehát nézzük akkor, hogy akik együtt élnek, őróluk mit tudhatunk meg. Milyen az ő kapcsolatuk. Úgy látszik, hogy a kettejük nézőpontja, vagy világnézete az, illetve a hitrendszere, még ezt is használnám, az a kapcsolatukban akadályozó tényezőként jelenik meg. És ez nem azt jelenti, hogy ellentétes, mert lehet, hogy pontosan az, hogy mindketten egyformán gondolkodnak, hogy mit tudom én, hogy abban a társadalmi közegben, ahonnan ők származnak, ott így meg így kell viselkedni. És ettől nem térnek el. És ez bizony akadályozza őket abban, hogy valóban beszéljenek a dolgokról, mert így látható, hogy a kommunikációnak a gyökeres megváltozása az hozhatna változást az életükben, de úgy látszik, hogy pillanatnyilag a társnak a kommunikációja uralja ezt a kapcsolatot, és őt viszont úgy látom, ez a hitrendszere, ez a világnézete uralja. Na nézzük az ellenséget. Rengeteg ki nem mondott szó van itt közöttük, rengeteg elhallgatás, ferdítés. Igen, ez pont azt mutatja, hogy amit az előbb mondtam, hogy az ő világnézetük arról szól, hogy nincs olyan, hogy hátrahagyjuk a családot, nincs olyan, hogy hátrahagyjuk a kapcsolatot, nincs, ez így az ő fogalomtárukban ilyen nem létezik. Ez az a kapcsolódás, amikor azt vallják, tényleg ilyen mély meggyőződéssel, hogy bármi áron ki kell tartanunk egymás mellett. És ezért egy csomó mindent elhallgatnak egymás elől, sőt időnként hazudnak is egymásnak, meg maguknak is természetesen, mert ez a mély meggyőződésük, ez mindent felülír. Hú, nagyon-nagyon rossz, amit ők csinálnak egymással. Na nézzük a halállapját. Úgy látom, hogy náluk már volt a múltban is olyan esemény, olyan probléma mondjuk, ami ezt a kapcsolatot teljesen megbetegítette. Itt én konkrétan arra gondolok, hogy itt már volt korábban is kitekintés a kapcsolatból, és úgy döntöttek pontosan erre a világnézetre, erre a
meggyőződésükre való tekintettel, hogy tovább folytatják, még akkor is, ha fuldokolnak ebben a kapcsolatban, mert, mert nem tudnak egyszerűen itt ebben meglenni. Még az özvegyasszonyra kérnék szépen, mert szó szerint én annyira szó szerint fuldokolok. És hát ez az özvegyasszony mitől félne, lássuk, miért? Mi ez a borzasztó félelem? Hát itt tulajdonképpen a változástól félnek. Attól félnek, hogy inkább így mondom, hogy például félhet attól itt a társ, hogy a férfi az nem tud magáról gondoskodni. Félhet attól, hogy túlságosan heves reakciókat váltanak ki a környezetékből és a családból, hogyha ők bármin változtatnának, és hogy azt hogyan tudnák lekezelni, és hogy esetleg kirekesztenék őket. Tehát itt mondjuk így, hogy pontosan ez, amit mondtam, hogy nagyon erősen érzem ennek a hitrendszernek a dominanciáját a kettejük kapcsolatában, és az attól való félelem, hogy én kilógok a sorból. Márpedig, ha ennyire erős közöttük ez a probléma, akkor érdemes lenne megnézetni, hogy esetleg pontosan arról van-e szó, hogy nekik az a feladatuk, hogy önállóságot tanuljanak, felelősséget. Itt például az, amit ő érez, vagy amit ők benne a félelmek vannak, hogy nem tud önállóan meglenni a társa nélküle. Ott biztosan például egy ilyen mérlegdominanciás személynek az a komfortzónája, hogyha nem mellette társ van, ugyanakkor a komfortzónának az elhagyása, meghaladása egy mérleg esetén azt jelenti, hogy ő képes az önálló életre, ő képes önállóan is megállni a lábán. És itt nem kell mérlegnek lenni, a lényeg az, hogy, és még számtalan oka lehet, vagyis megoldása lehet annak, hogy ne érezzen fájdalmat a társ, de ezt egyrészt így meg lehet nézni, másrészt pedig ezt így belül el kell hinni mindkettejüknek. Tehát a belső hit nélkül, hogy én képes vagyok bármire, lehetetlen. Illetve lehetetlen változtatni, ha én azt hiszem, hogy én nem vagyok képes, vagy a másik nem képes. És itt ennek az energiája látszik teljes egészében, függetlenül attól, hogy ez már nem új keletű probléma, ez már egy régóta meglevő minta, és itt a hatalmas szenvedést érzékelem. Tehát mondtam az előbb, hogy fuldokolnak ők ebben a kapcsolatban. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolódást, hogy ott a másik kapcsolat az miről szól, milyen az a kapcsolódás, mit lehet ott arról a kapcsolatról tudni a másikban, milyen az a kapcsolódás a harmadik féllel, a középső személy és a harmadik személy között milyen az a kapcsolat. Hát nagyon érdekes itt ahogy ezt kiraktam, ez az önállítás jött közben, tehát, hogy és megjelenik ismét második helyen ez a hitrendszer, és azzal kapcsolatos önállítás, hogy a vállás az lehetetlen. De nagyon érdekes, ahogy jöttek alapok, úgy érzékeltem ezt, anélkül, hogy még kijöttek volna már előtte is, és láthatóan itt ezt a kapcsolatot az uralja, hogy a középső személynek ez mint ahogy az előbb mondtam ott a másikban, mindkettejüknek az a meggyőződése, az a hitrendszere, hogy a vállás az
az nem vezet sehova, illetve nem megvalósítható. Na nézzük itt a hamisságot. Nézzük a hamisságot. Mit kellene itt hátrahagyni? Itt azért ez sokkal, hát mondjuk így, hogy nem fuldoklok. Tehát vannak itt is kimondatlan dolgok, de azért nem olyan mértékben, mint a másik esetben. Itt könnyebb az energia mindenképpen ebben a kapcsolatban. Viszont az önállítás része lehet az is, hogyha távol vagyok a dolgoktól, például, hogy hátrahagyom a gyereket, az a távolság, az mondjuk a gyerekemmel való kapcsolatnak a kárára megy. Tehát az is érzékeli, minthogyha ez is egy önállítás volna. Na nézzük még itt az özvegy férfit. Illetve még lehet az is, hogy azzal ámítja magát, hogy a gyermekét azt nem hagyhatja hátra. Tehát, hogy még az is lehet itt egyes esetekben. Mindenképpen jönni akart. Sokat küzd magában azzal, hogy hogyan legyen itt a kapcsolódás kettejük között, hogy mi legyen ezzel a 3-as kapcsolattal, mint ahogy látható, itt borzasztó nagy nehézségnek éli meg azt, hogy fájdalmat okoz a harmadik személynek, és ugyanakkor azt is, hogy ő elveszi mondjuk a lehetőséget a harmadik személytől. Tehát ez olyan, mintha itt ez a középső személy tisztában lenne azzal, hogy amit ő csinál itt a harmadik féllel, az nem teljesen korrekt, és itt az önállítás megint úgy látszik, hogy ez nagyon domináns, hogy valahol a lelke mélyén tudja, hogy hogy ez a kapcsolódás, ahogyan ő hozzá viszonyul, az úgy nem helyes, és csak ámítja magát is, hogy de ebből van kiút, hiszen itt a vállásnak a válláson való gondolat ott van benne, és ez a vállás az nem csak a meglévő kapcsolatára lehet, hanem ennek a kapcsolatnak a befejezése is ott lehet egyes esetekben a fejekben, mármint a középső személy fejében, és egyelőre ennek a döntésnek a meghozatalát akadályozza az a gondolat benne, hogy ezzel borzasztó nagy fájdalmat okozna a harmadik személynek. Na, megnézzük. Ez egyértelmű menekülés a felelősségvállalás elől, ugyanis a felelősségvállalás, ahogy szoktam mondani, az nem arról szól, hogy elmegyek, aztán megkeresem a kajára valót, az teljesen emberi sík, mi meg itt egy energetikai síkról beszélünk, és az egész az teljesen más, még akkor is, hogyha ezzel a kártyával csinálom, és ez sokkal inkább a földi valóságunkról beszél, mint a többi kártyák sokkal jobban az energetikát mutatják, de én itt mivel az érzéseket akarom belőle megérteni, átérezni, azért mégiscsak valahogy az energetika jön. Na, megnézzük azt, hogy hogyan gondolkodnak egymásról az együtt élő pár tagjai. Kettőt kérnék szépen, először a társ. Mit gondol, hogyan gondol a középső személyre? A társ hogyan gondol a középső személyre? És a középső személy hogyan gondol a társra? A társ úgy gondolja, hogy ők összekötötték az életüket, és pont.
és innentől kezdve nincsen más opció. Olyan, mintha ők egyfajta lélekszerződést kötöttek volna, legalábbis így gondolja a társ, és ezen nem lehet változtatni. Na nézzük itt a levelet. Egy lélek ígéretet tettek ők a társ véleménye szerint. Ahol a válásnak az anyagi következmények is akadályát képezik, tehát azért sem tudnak elválni, mert hogy anyagilag ezt nem engedhetnék meg egymásnak, mert hogy külön-külön nem tudnának meglenni. Na nézzük itt még az állandóságot. A csodavárás van itt egyértelműen, hogy majd történik valami, és akkor a középső személy valahogy visszatér a régi önmagához, visszatér abba, aki régen volt. Itt, tehát ez egyértelműen a csodavárást mutatja. És ha már itt vagytok, akkor ezt jó lenne, ha így mindenki értené, hogy amikor ilyen események történnek, azok azért történnek, mert mindkét félnek, a társnak is, és a középső személynek is belső átalakuláson kell átmenni. Nem lehet, kell. És ezek, amíg az meg nem történik, legalább minimális szinten, addig csak egyre nehezebb és nehezebb az élet, egyre nagyobb pofonok érkeznek, mint ahogy már mondtam többször, először csak ilyen, hogy viták vannak, meg harmadik személy jön az életbe, aztán később jönnek a betegségek, először csak kicsik, aztán nagyok, a csípő forgás, tehát a csípőnek a mozgása, a korlátozott tért problémák, ízületi problémák, a fogaknak a problémája, de nagyon gyakran itt személyzeti problémák is jöhetnek, mert ez mind arra utal, hogy nem akarom látni a helyzetemet, nem érzem magam stabilnak, biztonságban ebben a kapcsolatban, és nem érzem azt, hogy támogatást kapnék a páromtól, vagy amikor túl sok terhet cipelek, akkor a vállak fájdalma, de a teniszkönyöknek hasonló problémái vannak a háttérben, a pajzsmirigy problémák azok ott vannak, hogy állandóan sietünk valahova, állandóan kimondatlan, megoldatlan problémákkal küzdünk, és ezek mind ez van a háttérben, és mondom azt miután, hogy én ezeken túlléptem, nekem elmúlt mind, mert hogy volt. Csak úgy, szinte egyik napról a másikra. De ehhez nagyon drasztikus lépés kell. És ez a kérdés, tehát azért mondom, hogy ez mindenkinek a maga döntése is, én senkit nem biztatok semmire, csak tudjuk, hogy ezt kockáztatjuk, és más oldalról meg más. Tehát itt mindig a mérlegnek két serpenyője van, mindig van, amit be kell áldoznunk, és mindig van, amit nyerünk. Ez a döntés arról szól, hogy mit akarok megnyerni. Itt jelen esetben én csak el tudom mondani az én tapasztalataimat ezzel kapcsolatban is. És megnézzük, hogy akkor a középső személy mit gondol a társról. Hát ő azt gondolja, hogy neki erre a társra van szüksége, vagy a társának rá van szüksége. Mint ahogy itt is megjelent, hogy ők nem tudnak anyagilag meglenni egymás nélkül. Na nézzük akkor az özvegyasszonyt. Itt azt mutatják a lapok, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy a társa őt szereti,
és ennek a veszekedések és a féltékenykedés a megnyilvánulása. Tehát az ő hitrendszere az ő mintája, amit kapott a gyermekkorában, az arról szólt, hogy akkor szeretjük a másikat, ha rohadtul féltékenyek vagyunk, és akkor ez kifejezetten a szerelem megnyilvánulása. Nem, az a birtoklás megnyilvánulása. A vágyra is kérnék szépen. Hát lehet, hogy itt a testi vágy az nem működik, és akkor úgy módosítanám, hogy akkor arra gondol, hogy jó lenne, hogyha legalább az működne, és jó lenne, hogyha itt vagy az életüknek ezt az oldalát sikerülne helyre tenni és megoldani, mert ez jó lenne minden esetre a számukra. Igen. No, hát a gondolataik nagyon eltérőek bizonyos szempontból, más szempontból, tehát az, hogy ennek a kapcsolatnak működni kell, ebből a szempontból nem, de az abból gyökerezik, amit az elején mondtam, hogy ők hogy ugyanolyan hitrendszerrel élik az életüket. Na nézzük akkor a másik kapcsolódásban, hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérnék szépen mindkét részről. Először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, mit gondol, és a harmadik személy mit gondol a középső személyről. Ott a középső személy úgy gondolja, hogy itt mondjuk a harmadik személynek fontosak a vágyak, és úgy látom, hogy meg is vannak a testi vágyak és szenvedélyes megélések. Na nézzük itt az üzenetet. És a vágyakozást is. Hát ő úgy gondolja, hogy itt megkapja mindazt, amit ugye az előbb ott láttunk, hogy a párjával, a meglévő társával kapcsolatosan nem kapja meg. Itt minden vágya, még akkor is, hogyha ez nem teljes boldogságot eredményez az ő életében, de itt azért ő egészen megkapja ezt, amire neki szüksége van. A harmadik személy pedig úgy gondolkodja, hogy a középső személy féltékeny rá. Egyre inkább féltékeny. Na nézzük itt az utazást. És a féltékenységet is. Lehetséges, hogy azért is féltékeny rá, mert hogy a harmadik személynek a gondolkodása az egy más hitrendszeren alapul, egy sokkal szabadabb, ugyanakkor egy mélyebb lelkiséggel párosul, és mégis egy szabadabb megéléssel. Az ő szokásvilága, az ő elképzelése az együttélésről, egy kapcsolat megvalósulásáról, az sokkal inkább tetszik a középső személynek, mint amiben ő van, és emiatt mondjuk úgy féltékeny is rá, illetve félhet is attól, hogy a harmadik személy ezt úgy fogja érvényre juttatni, hogy őt elhagyja. Tehát, hogy a harmadik személynek nem olyan merev berögződése van, muszáj együtt maradnunkkal kapcsolatosan, mint
mint ahogy neki. Na nézzük akkor az érzéseket, hogy mit éreznek egymás iránt, akik együtt élnek. Nekik milyen érzéseik vannak egymás iránt, kettőt kérek ismét. Először a társ mit érez a középső személy iránt, és a középső személy mit érez a társ iránt. Hát vagy a társ úgy látom, hogy azt érzi, hogy ez a középső személy, ez már nincs a családban. Nem tartozik a családhoz, de nézzük akkor ezt a kevés pénzt, hogy miért érzi ő ezt. Milyen érzés ez itten? Hú, de nagyon... Hogy kilóg a sorból, de miért? És a házra is kérek. Jaj, itt annyira lehet érezni nála ezt a muszáj energiát, hogy bármi áron, és ugyanakkor pedig, amit mondtam, hogy nincs a család, nem része a családnak, itt azt mutatják, hogy amikor a szokásos életvitelben a kommunikációt leszámítva a többi dolgok nem nagyon működnek, például hogy hogyan egy baráti összejövetelben hogyan viselkednek, az sem úgy működik már, mint régen, és itt nagyon azt érzem, hogy így mélyen vágyik arra, hogy itt már mint a társ érzéseiben, hogy itt valami, hogy jól alakulnának a dolgok, de pillanatnyilag nem ezt éli meg, hanem azt, hogy a középső személynek a vágyai azok nagyon kirekesztik ebből a családból, vagy a kettejük kapcsolatából. És akkor megnéztük a középső személynál, az látható, hogy ő neki valami egészen más irányba mutatnak a reményei. Na nézzük itt a reményt, hogy mit lehet erről tudni. És a utazást. Igen, ezt érzi a középső személy, hogy különböző az érzésvilágok, különböző módon élik meg mind a kapcsolatot, mind a belső életüket. Rengeteget gondolkodik ezen, hogy ki mit szeretne, és mi az értékes a számukra. Azon is sokat gondolkodik, és tulajdonképpen bizonytalan is, meg félelmek is gyötrik, hogy mi történik akkor, hogyha ő például felrúgja ezt az egyességet, ugye, amit ott az előbb láttunk a társnál, hogy ő egy lelki szövetségnek tekinti a kettejük kapcsolatát, és itt az érzéseiben, a középső személyében ezt mind átéli. És itt ismét felhívom a figyelmet arra, hogy pillanatnyilag, és még ezt a következő 40 évben ez így fog tartani, tehát nem egy év, nem 2, 40, hogy minden, amit eddig biztosnak hittünk, és biztos volt, azt felül kell vizsgálnunk, és azt át kell alakítani, és az nem megy megbeszélés nélkül, nem megy együttműködés nélkül, és én nem mondom, hogy mindig a vállás a megoldás, de azt igen, hogy úgy nem maradhatnak a dolgok, kivéve, hogyha így ezt a fajta öngyilkosságot választjuk, hogy akkor legyünk betegek. De akkor sem változtatok semmin sem. Tehát kell változtatni, és magunkban kell változtatni. Senkit nem tudunk megváltoztatni, a másikat sem, magunkat tudjuk megváltoztatni, és igen, mindig mi húzzuk a terhet, mert nekünk ez a feladatunk, ezért születtünk, hogy megváltoztassuk magunkat.
és senkitől ne várjuk a változtatást. És itt ez a két ember nagyon szomorú az életük, én azt látom, mind a kettő. Ez kifejezetten ami ott jött, hogy nem tartozik a családhoz. Azt el sem tudja képzelni az, aki ilyet nem élt meg, hogy ez milyen érzés, amikor láthatóan nem veszik figyelembe semmi ilyen kívánságát. Amikor érezhető az, hogy őt ott nem tartják családtagnak, még akkor sem, ha ő ott az apa, anya, vagy bárki, nagyszülő, vagy bármi. Ez nagyon-nagyon nehéz energia, mint mondtam már az elején is, ahol a fuldoklás volt, és nagyon érdekes ez ebben a kapcsolódásban, de megnézzük a másikaknál milyen érzések vannak. Kettőt kérek itt is, és hogyan érez a középső személy a harmadik személy iránt. Ez a kérdés most, hogyan érez iránta, és a harmadik személy hogyan érez a középső iránt. Hát a középső személy mondjuk így, hogy szerencsétlennek érzi magát, olyan, mint hogyha úgy értelmezte szerencsétlen, hogy elpártol tőle a szerencse, ha nincs a harmadik személlyel. Tehát, hogy ilyen, vagy amióta megismerte, akár ez is lehetséges itt, hogy a szerencsében, a sorsában őrült nagy változást hozott ez a kapcsolat. Ezt is megélheti. Na, nézzük itt a szerencsét, hogy ez hogyan nyilvánul meg. És az halált is. Megváltoztatta az ő nem csak a gondolatát, az érzéseit, hanem az egész viselkedés mintáját, az egész szokásrendszerét. Itt már az előbb is láttuk a gondolatnál, hogy tulajdonképpen érzékeli azt itt, hogy a harmadik személy egy más értékrend, más világnézet szerint éli az életét, és óhatatlanul bizonyos dolgokat magáévá tett ebből. Azért, mert hogy harmonizál vele. Nem véletlenül találkoztak, pont ezért, mert hogy úgy látszik, hogy a középső személynek a harmadik személy egy tanító, aki ilyeneket tanít neki, és ugyanakkor pedig az érzések megélése az próbálja hátrahagyni, de erre is rájött, hogy az nem megy. Tehát van olyan, hogy nem tudjuk a másikat kirakni a belső világunkból, és lehet, hogy korábban mondjuk, amikor ugyan láttuk, hogy volt már neki ilyen harmadik személyes kapcsolata, simán arról le tudott szokni, mondjuk így, tehát azt be tudta fejezni, abból túl tudott lépni, ebben nem, ebből a kapcsolatból egyelőre nem tud túllépni. A harmadik személy részéről meg azt látjuk, hogy az ő érzéseiben azt éli meg, hogy a kapcsolat komoly veszteségeket, nehézségeket él át, a kettejük kapcsolata. Na most nézzük itt a veszteséget, hogy ez mit jelent. És a házasságra is kérek. Ez a veszteség ez abból is adódhat, hogy a múltban már voltak vitáik, akár az őszintétlenség miatt, tehát hogy nem teljesen nyíltak meg egymásnak, illetve az is lehet, hogy
amiatt is voltak vitáik már, hogy a középső személy betegesen ragaszkodik mondjuk a meglévő kapcsolatához, és itt azt tudom elmondani, hogy a harmadik személynek itt alapvetően az lenne a saját érdeke, hogy eldöntse magában, hogy ő így is bevállalja-e. Illetve ha nem vállalja be, akkor azt meg adja tudtára, mert mondjuk itt a veszekedések, és ezt már sokszor elmondtam, hogy a harmadik fél részéről a vita, a veszekedés, az nem fogja ösztönözni a középső szemét arra, hogy ide jöjjön, hiszen a veszekedést otthon is megkapja. Itt sokkal inkább egy teljesen más női energiára van szüksége, ami másképp fejezi ki az egyet nem értését, és ezt külön, mondjuk így, külön tanulni kell, mert nem erre tanítottak bennünket az anyáink, a nagyanyáink. A 900-as évek elején, amikor még voltak a leánynevelő intézetek, ott megtanították a női viselkedés alapjait, szabályait, gesztusokat, de ez a mai világ, ez nem, és hiába mondják, hogy megváltozott a világunk, ha a női és férfi belső világ és szerkezet az nem változott. Az ugyanaz, mint 300 évvel ezelőtt volt, a férfi ugyanúgy működik belülről, mint 300 évvel ezelőtt, a nő is ugyanúgy működik belülről, vehetünk magunkra másik ruhát, a testünk ugyanaz marad, és csak másik ruhát veszünk magunkra, itt és a figyelmen kívül hagyjuk azt, hogy belül mit várna egyik a másiktól, akkor nem tudunk változtatni, itt pedig határozottan azt látom, hogy itt vannak érzések, ez kétségtelen, főleg a középső személy részéről mutatkozik, de mutatkozik a harmadik személynél is. Nem úgy, mint a másik kapcsolatban, itt vannak érzések, de itt ahhoz, hogy ebből legyen valami, itt a harmadik személynek is jelentős változtatásra lenne szüksége. Mint ahogy mondtam, hogy nem úgy kell, hogy most akkor reklamálok, hogy most miért ennyit jössz, miért csak ezt csinálod, ezt köszi, megkapja otthon is. És ha megkapja otthon, de mégis jön, akkor ugye ott akkor a vágy és a szenvedély az, ami ide hozza, de nem biztos, hogy ezt akarja a harmadik személy, és ez az, amit célszerű lenne átgondolnia, és megfontolni, hogy mit akar ő ettől a kapcsolattól, mire vágyik ezzel a középső személlyel, és ennek megfelelően tovább haladni. Na és akkor megnézzük azt, hogy az együtt élő kapcsolódásban hogyan alakul a jövő 1-2 hét, mit lehet tudni az ő kapcsolatuk, hogyan alakul a következő 1-2 hétben, hogyan alakul itt a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Hát úgy tűnik, hogy időlegesen abba hagyja legalábbis a társ egy időre, abba hagyja a féltékenykedést, vagy legalábbis törekszik rá, hogy abba hagyja. Na, nézzük ezt az utazást. Hát most azt hiszem, hogy sokkal inkább a családi béke kedvéért képes lesz így a veszekedéseket visszább venni, hogy ne azt éljék meg, hogy itt nem jól működnek a dolgok. A tolvajra kérnék szépen. De ez csak átmeneti lesz, még a féltékenységre is kérek. Ez csak átmenetileg lesz, talán pont az ünnepek miatt, hogy így nem fog megszűnni, nem azt érzem, hogy itt belső változás történik,
hanem sokkal inkább csak ezt a látszólagos látszatintézkedést mondjuk így. Nem látom itt, hogy ilyen nagy mértékben változnának, és ha megnézitek, a kapcsolat eleje, hogy a társ balra el, a kapcsolat végén pedig a másik, a középső személy meg jobbra néz, tehát hogy így nem egymásra figyelnek, nem érdeklik egymást, mint ahogy az előbb is láttuk, hogy nem része ennek a kapcsolatnak, tehát nem része a családnak ez a középső személy, és ezt így most nagyon azt mutatják a lapok, hogy a felszínen meg eljátsszuk a másik verziót. Hát én ehhez nem kívánok semmit hozzátenni. Megnézzük, hogy hogyan folytatódik, vagy mi várható a másik kapcsolatban, a középső személy és a harmadik személy között a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Úgy látom, hogy itt is megpróbál eltávolodni ettől a kapcsolattól is a középső személy, próbál egyfajta magába fordulást, távolságtartást. Na nézzük itt az özvegy férfit, hogy mi az, aminél mereng. Mi a hűség, és mi a kitartás, és a múltnak a múltbeli megtapasztalásait próbálja, vagy tetteit próbálja itt a hűség szűrőjén keresztül nézni. Mi a katonatiszt? Arról mit tudhatunk meg itt? Hát tekintettel arra szerintem, hogy milyen körülmény van most, tehát hogy így a karácsonyra készülünk, én azt gondolom, hogy ez itt is megjelenik, hogy ő megérinti így az ünnepnek a magasztossága, és ezért gondolja azt, hogy hát ő neki inkább a régi sémáit kellene változtatni, azokat a régi szövetségeit, kötelezettségeit, amit ő tett, és ezért van itt ez a hátraarc és ez a távolságtartás ebben a kapcsolatban, függetlenül attól, hogy nagyon értékesnek élik meg mind a ketten ezt a kapcsolatot. Nem mondom, hogy nem lehetséges közöttük találkozás, beszélgetés, ez elképzelhető, és úgy élik meg, de mégis úgy látom, hogy a középső személy valójában hátat fordít ennek a kapcsolatnak. És itt az előbb, amikor mondtam, hogy a harmadik személynél milyen javaslatom van, az nagyon is talán ennek az energiáját érzékeltem már ott is, hogy ezért mondtam, hogy érdemes neki elgondolkodni, hogy eldönteni magában, hogy mit akarok ettől a kapcsolattól. Mire vagyok hajlandó? Rossz válasz, ha azt mondja valaki, hogy bármire, mert az azt jelenti, hogy semmit nem fog megcsinálni. Ez a tapasztalatom, mert ezt gyakran hallom, hogy bármire, viszont talán a második lépésnél már mindig meg szoktak állni. És azért mondom, hogy az elsőt még lehet, hogy megteszik, de a másodikat már nem. Márpedig, ha egy ilyen kapcsolatból valaki ki akar lépni, fel akar belőle épülni, az évek kemény munkája kell hozzá, hogy ne sodródjon egy következő ilyen 3-as kapcsolódásba, évek kemény munkája, önmunka.
Úgyhogy itt ennyit mondanék ezzel kapcsolatosan. Köszönöm, hogy itt vagytok és végignéztétek ezt a videót. Ezt nem tudom sose rövidre, vagy nem teszek fel kérdést, vagy valahogyan majd meglátom, hogy mit csinálunk. Lehet, hogy darabokra szedem, és nem így nézzük meg, hogy ne legyen ilyen hosszú a videó. De köszönöm, hogy itt vagytok, és hogy megnézitek. Köszönöm a kommenteket, a lájkokat, a feliratkozást, és aki egyéni konzultációt szeretne, annak a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és nekik még a jövő évre vonatkozóan még egy napig, tehát vasárnap estig lehetőség van a 40%-os kedvezményre. Ezzel tudom honorálni azt, hogy elszánjátok magatokat, hogy akkor most változtatok az életemen. Utána erre nem lesz lehetőség, semmilyen módon nálam, vagyis hát becsatlakozni januárban, csak most, és ezzel élhettek nyugodtan, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk újra. Sziasztok!